Kata. Nagyon szépen köszönjük a budapestieknek, debrecenieknek, Kőbányáról, Szigethalomról, akárhonnan érkezőknek, hogy szeretettel fogadtak bennünket. Mi Zalaegerszegről jöttünk, és mint hallottátok, nem most dálni szoktunk. Most én annyit szeretnék mondani, hogy volt egy időszak, 25 éve, hogy rendszerváltást mondtak nekünk. Hát mi most elkezdünk egy bankrendszerváltást, ami nem azt jelenti, hogy 25 évig fog tartani, mert ma csak papírunk van, holnap viszont azt hiszem, hogy elfogadó parancsokat fogunk kieszközölni. Minden erővel a bankárok ellen fogunk tenni, akik az uzsorát fizetetik velünk. A házainkra, falvainkban, városainkban ki vannak téve, hogy nem adom a házamat. Kitesszük, biztatjuk azokat is, akiknek az van kitéve, hogy eladó, ugyan már, hogyan adnád el egy bank miatt az életednek a teremtményét. Nem, azt tett ki, hogy eladom a házamat. És mindenkit biztatok, menjen a bíróságra, ne sajnálja azt a pénzt, mert sajnos ügyvédkötelesek ezek a perek. Van mibe kapaszkodni. Figyeljük a paragrafusokat, figyeljük azokat a pontokat, amiben egyes ügyvédek, bankjogászok felhívják a figyelmet, hogy a kúria, amit most elecsetelt, úgy mondjuk, annak az ecsetnek a szálaiba bele lehet kapaszkodni. 2-3 napja Ram Andrea nyert egy per, és azért, mert a kockázat viselés miatt beidézte az ügyintéző hölgyet, és megkérdezte, hogy mi az a kockázatviselés, ő szerinte. A hölgy annyit mondott, hogy ő papírról mondta, amit mondott. Ez mit jelent? Azt, hogy falsként kezelik az alkalmazottakat a bankáraink. Védekeznek velünk, és még mindig nem ébredtek fel az alkalmazottak, hogy igenis, ők is bajban vannak, mert segédletet adtak egy csalássorozathoz. Hát kérjük, hogy gondolják át, és az álmat az éjszakájukat. Ha tudják, akkor váltsák át olyanná, hogy tudjanak aludni. Álljanak mellénk, és mondják ki azt, hogy parancsra cselekedtek. Köszönöm szépen, én ennyit mondtam volna, azon kívül, ami a kedvencem. Nagyon szeretnék elmondani egy verset. Minden alkalommal elszavalom, kedvenc vers. Pósa Lajos, magyar vagyok. Magyar vagyok, magyar. Magyarnak születtem, magyar nótát dalolt az ajka felettem. Magyarul tanított imádkozni anyám, és szeret téged, gyönyörű, szép hazám. Lerajzolt a képet szívem közepébe, beírt a nevedet a lelkem mélyébe. Áldja meg az Isten a keze vonását, áldja meg, magyarok hazáját. Széles a világnak fénye, gazdagsága, el nem csábít innen, idegen országba. De aki akar, az menjen. Aki magyar, nem tud sehol boldog lenni, szép Magyarországot nem potolja semmi. Magyarnak születtem, magyar is maradok. A hazáért élek, ha kell, meg is halok. Ringó bölcsönfáját magyar föld teremtette, koporsonfáját is magyar föld növelje. Éljen Magyarország, de vagyunk!